műfaj, azt mondják, hogy 10 perc, kezdünk. És csapó! Jó napot kívánok, kedves nézők, hölgyeim és uraim, megszakítjuk adásunkat, ugyanis olyan hír érkezett, miszerint brit tudósok által kihalnak vélt búbos pankát találtak Magyarországon a Tápió-Cseh Szekcsői Egyetem udvarán. Kapcsolom is élőben kollégánkat, Leonard Kingsley-t. Búbos panka levőhelyén, Óbudai Egyetemen, ahol a majdnem kihalásra ítélt faj utolsó egyedei még megtalálhatóak. Nagyon jó. Megkíséreljük őket megtalálni és felvenni őket természetes élőhelyükön. Az itt látható végtelen puszták egykor számtalan egyedet számláló búbos panka populációnak adtak otthon. Ma már alig néhányan maradtak, de azért reméljük, hogy még találhatunk belőlük néhányat. Félreérthetetlen jelek, tömkelege áraszthatja el a környéket. Az a lényeg, hogy minél jobb trógerség, annál valószínűbb, hogy búbos panka. Puha. Cigarettadekkek. A búbos panka legfőbb táplálékának számítanak. Tekintve a igénytelenség és a ruházatok hanyag szétdobálása miatt valószínű, hogy búbos panka jártunk. De sosem hagyják hátra a zsákmányokat. Biztos valami veszélyforrás közvetett, ami miatt el kellett menni. A hanyag ruhadarabokból már egyértelműen megállapíthattuk, hogy búbos panka van a közelben. Egyfolytában vadásznak, napjuk nagy részét azzal töltik, meg ugye semmit tevéssel. Főbb táplálékok ugye a dekkek és a kannásbor. A környéken lennie kell valahol ezeknek is bőven. És a társaság teljesen tökéletes célpont. A búbos panka számára. Egyetemisták cigarettáznak, iszogatnak, ZH-ra készülnek közben. Pont az ilyeneket szereti betámadni, torhálni tőlük és kihasználni őket a búbosban. Ott, a bokorban. Menjünk be, onnan meg tudjuk majd őket figyelni. Valószínűleg felbukkan majd a búbos pank egy példánya, ha elég türelmesek. Okay. De csak türelmesnek kell lennünk és fel fog bukkanni a példány. Itt van. Győzke! Vadászat közben megfigyelhetjük a tevékenykedését. Az a pingvini barátunk. Kell olyan egy kútolódott. Sikerül. Nem, az a gyógyfolyadéknak. Én is jártam iskolában. Mindig oda jársz. Nagyon bírom ezt a közgázt. Égesd el a papírt. Kortyot. Most már figyelj. Jaj, ne! Meglátott! Éppen a fészkébe visszatérő búbos pankát láthatjuk. A vadászat során szerzett zsákmányt éppen megosztja a hímtársával. Ez azért fontos, ugyanis a búbos pankáknál nem egy hím és egy nőstény gondoskodik a tojásokról, hanem két hím közös erővel munkálkodik a tojások kikeltésén.
A tojásaiknál általában a jelentősebb szőrzettel rendelkező egyed marad, ugyanis a meleg mellett a simogatás is jót tesz a tojásaiknak, valamint emellett a rendszeres mozgatásra és az alkoholgőzre is szüksége van a kicsiknek a fejlődéshez. Csodálatos élőlények. És akkor most kapcsoljuk ismét helyszíni tudósítunkat, Vízi Lórántot. Na holas! Búbos pantkaszagot érzek, de elvesztettük a nyomot. Veszélyeztetett faj, kihalás szélén állnak, föl kell őket vennünk valahogy videóra, hogy megörökíthessük. Minden bizonyíték arra utal, hogy arra lesznek. Érzem, hogy közel. Ezzel a ruhadarabban már találkoztunk. Soha nem volt még kimosva. A búbos pankák egyik jellegzetes vonása. Itt vannak. Megtaláltuk őket. Nyugalom, nyugalom. Még nincs veszte semmi. Megpróbálom fölvenni velük a kapcsolatot. Ez mindig beválik. Nincs egy kis apró testvérem. Tessék, tessék. Van. Mit keresel te itt? Nincs egy 100 cigarettát, miért? Bocs, nem dohányzok. Úristen, megvadulnak, mert nem tudom nekik cigarettával szolgálni. Hátrébb, hátrébb, menj hátra, megpróbálom lecsitítani őket. Hölgyeim és uraim, köszönjük szépen a figyelmet, Kingsleynek is köszönjük a remek bemutatót, a frissen felfedezett bubos pankáról, tápészecséről, viszontlátásra.